Tehát az Egyetemi Vízilabdaklub és a vízimentők játszik egymással itt a Regoplasz kupán, az első amatőr vízilabda tornán Egerben. Arra ma már csak az idősebbek emlékeznek, hogy a 60-as években Egerben létezett városi vízilabda bajnokság is. Valami visszatért abból az időből a Vízilabda Sportért alapítványnak köszönhetően, akik amatőr vízilabda tornát szerveztek a strandon. Budapesten volt egy szenior bajnokság, ahol tapasztaltuk, hogy amatőr emberek összejönnek, lejönnek a strandra, fognak egy labdát, két kaput és játszanak. Ezt Egerben még nem láttuk, hogy meg lehetne valósítani. Az alapítványnak az alapításának az okozója az ez volt, hogy úgy gondoltuk, hogy ezt mindenképpen támogatni kell, hogy a vízilabda egy sokkal népszerű sportág legyen Magyarországon. Olyan emberek is kipróbálhassák, akik nem hivatásos játékosok. Egernek többek között van egy OB2-es csapata, a Vízmű. Saját közösségi portáljukon hirdették meg az eseményt. Olyan csapatokat vártak, amelyekben nincs igazolt vízilabda játékos. Az első tornára 5 jelentkező akadt. Cégek és baráti társaságok tagjaiból verbuválódtak a csapatok. Ez egy egyetemközi csapat, egy teljesen amatőr 3 éve szerveződött csapat. Budapesten, de alapvetően vidéki srácokból állt össze. Nem indulunk egy bajnokságban sem, egyszerűen műkedvelő játékosokként, vagy nem is játékosokként, barátokként tűzzük ezt a sportot. Még a vízimentők is kiállítottak egy csapatot, jobban mondva 2 is, hiszen az amatőrök mellett egy profi alakulat is jött, akik gálameccset játszottak az Egri Vízmű OB2-es együttesével. Még egy felajánlásuk is volt a jövőt illetően. Én felajánlottam nekik, hogy akár segítünk is megszervezni Balatonparti nagyobb strandokon ezt a tornát, mert szerintem nagyon jó ötlet, én nagyon jó ötletnek tartom. Az egri tornát az egri Dremetermál csapata nyerte veretlenül, az Egyetemi Vízilabdaklub, a VMS Vízimentők, a Tripla T Consulting és a Bosch Rexroth előtt.